Évente Magyarországon 300 új daganatos megbetegedést diagnosztizálnak, 9 osztály látja el, ebből a 150 megbetegedést ezen a klinikán látnak el a 200 betegeken. Ezeknek a betegeknek az ellátása igen nagy nehézségekbe ütközik, tekintettel arra, hogy igen hosszadalmas betegségi kezelésekről van szó. Ez általában 2 éven keresztül zajlik, így körülbelül 500-600 gyermeket látunk el egy időben. Kedves utca, örülök, hogy a 100 éves főtaxinéven átadhatok neked valamit, főleg úgy csupán gyógyultan, úgyhogy engednek, hogy ezt megadjam. Ezen kívül még hoztam neked valami kis ajándékot, ami igazán főtaxis, és hogyha ezt meg kibontod, akkor meglátod, mi van benne. Most tudod húzni, és erről biztosan mindig eszembe fog jutni a főtaxi. Meg az is, hogy itt voltunk veled, amikor kiderült, hogy már minden rendben van. Nagyon szépen köszönjük a főtaxinak azt a segítséget, amiben abban nyújtott nekünk, hogy a Csodalámpa Alapítvány kívánság teljesítésében egy gyermeknek a kívánságát teljesítette. Ez igen nagy segítség számunkra, és igen nagy öröm a gyerekek számára.